Én világ életemben rettegtem a szüléstől, de olyan szinten, hogy hiába szerettem volna a gyereket, és mindig úgy képzeltem el, hogy anyuka leszek egyszer majd. Akárhányszor így a szülésre gondoltam, gyomoridegem lett, nem csak egy sima félelem, hanem fizikailag megborzongtam a gondolatától. Tehát nálam nagyon jól működött ez a média által súlykolt szüléskép, hogy a szülésnek mindig egy ilyen drámai eseménynek kell lennie, ott ordítás van, rohanás, és mondogattam is sokszor, hogy én inkább megvárom azt, amíg eljut oda az orvostudomány, hogy kivarázsolják a babát a pocakból úgy valami non-invazív módon. De hát ez nem történt meg 2024-ig, úgyhogy a babának ki kellett jönnie. És mivel nemrég költöztünk ebbe az országrészbe, várandóság előtt, teljesen vakon voltam egyrészt a nőgyógyászokkal kapcsolatban is, a kórházzal is, viszont sikerült egy számomra nagyon megnyugtató, nagyon szimpatikus és minden szempontból a legjobb választásnak bizonyuló orvost találni, akihez magánúton kezdtem el gondozásra járni. És akkor még kacérkodtam a magánintézményben történő szüléssel, de ugye az Budapesten is van, tehát úgy kicsit volt bennünk félelem, hogy akkor most hogy érünk be oda, azért 1,5 óra az út, illetve olyan jókat hallottunk később várandóság alatt a megyei kórházról, hogy teljesen megnyugodtunk, és elhittük, hogy itt is sikerül olyan méltóságteljes körülmények között szülni, hogy ne legyen szükség egy alsó hangon 1 millió forintos összeg befizetésére ahhoz, hogy úgy történjen minden, ahogy nekünk a legjobb. Papíron veszélyeztetett terhes voltam, magas rizikó, ugye az előzmények miatt is, és emiatt úgy is kezeltek, de nekem olyan jó volt a közérzetem, ilyen tünetem, amit itt tünetnek mondanék, igazából az volt, hogy undorodtam a húsféléktől, étvágytalan voltam, de hála az égnek elkerültek az ilyen klasszikus várandóságot megnehezítő tünetek. És ez a korábbi rettegés arra motivált engem, hogy a lehető legjobban felkészüljek. Tehát előtte én tudni sem akartam arról, hogy konkrétan mi történik a szülés alatt, hogy nehogy még azon is stresszeljek, tehát inkább ilyen homokba dugtam a fejemet, és majd akkor ott kiderül, és akkor úgyse lesz visszaút, tehát tudni sem akartam, hogy ott konkrétan mi történik. Hát itt teljesen átment a másik végletbe. Az egyik kismama, aki ma már mondhatom, hogy sorstársam, meghívott egy ilyen eseményre, amit 3 gyakorló dúla tartott, egy nagyon informatív találkozó volt, és én tudtam annyira kapcsolódni az egyikükkel, hogy végül felkértem őt a dúlámnak. És még ezelőtt mi beiratkoztunk egy független szülésfelkészítőre, amit egy olyan oktató tartott, aki rendszeresen kísér heti szinten szüléseket a kórházból, szintén dúla volt. És ő is minden habos-babos, rózsaszín, ott azért van ott mindenki, hogy nekünk jó legyen, és hogy minket ott nem kiszolgáljanak, de hogy örömteli élményé tegyék a szülést. És arra volt jó ez az alkalom, a gyakorlati infókon kívül, hogy a férjem, ő teljesen elvarázsolódott. És egészen addig az volt a terv, hogy ő a vajudásnál próbál segíteni, de legalább nem útban lenni, de a szülőszobán, a kitolásnál ő nem biztos, hogy ott szeretne lenni, de majd ott meglátjuk. Hát ezek után ő már alig várta a szülést, és hogy vagy együtt fogunk vajudni, ő akkor majd így masszíroz, meg így hozza ezt meg azt. És annyira ilyen rózsaszín purokba voltunk, hogy összehasonlítva azzal, hogy én hogy rettegtem az egésztől, és mennyire nem akartam tudni semmi konkrétumot, eljutottunk oda, hogy szülés előtt 1 hónappal már vártuk a vaj, de rendesen így alig vártuk, hogy vajudjunk, és hogy alkalmazzuk azokat a technikákat, amiket tanultunk, és tényleg ilyen úgy éltük meg, egyrészt, mintha egy utazásra indulnánk, csak nem tudjuk, mikor indulunk. A másik pedig, amikor azt éled meg, hogy annyira felkészültél egy vizsgára, hogy bemész, és alig várod, hogy megmutasd a tudásod. És ebben a szellemben vártuk. És ahogy közeledett már a dátum, ugye jöttek az NST vizsgálatok a kórházban, és nekem volt egy
még a második trimeszterben egy határértéket épp hogy túllépő cukorterhelésem, tehát GDM-es kismamaként kezeltek, hiába volt utána a diétával tökéletesen karbantartott cukrom, sose volt nagyobb a baba az összes vizsgálaton, ugye havonta ultrahangon, terhes gondozáson, minden tökéletes középértékem volt, nem utalt semmi rá, se az én értékeim, se a baba értékei, hogy ez indokolná, és teljesen jól voltam, jó volt a közérzetem. De ugye akkor ugye el vagyok könyvelve betegnek, és akkor úgy is kell bánni, ugye protokoll szerint. Ugye ettől eltekintve is már belengedték az indítás lehetőségét, hogy abban a kórházban az a protokoll, hogy 41. hétig engednek elmenni, így a várandósággal, és utána indítás. Na most, ha GDM-esként kezelnek, akkor ez 40+2 volt, ez a határidő. Pár nappal a terminus előtt le is ült velem az aznapi szülésznő, hogy akkor szombaton indítás, ezt hozzam magammal, így lesz majd a befekvés, stb. És én rettegtem ennek a gondolatától, hogy mi hónapokig szívvel, lélekkel készültünk a vajudásra és a szülésre, arra, hogy a férjemmel, a dúlánkkal otthon, kádban, kényelmes körülmények között, relaxálva, alkalmazva mindent, amit megtanultunk, hogy így ilyen körülmények között tudjak vajudni, és hát majd utolsó percben bemegyünk a kórházba, amikor már szinte csak ki kell tolni, és rettegtem attól, hogy ezt el fogják venni tőlem egy protokoll miatt. Nem azért, mert vészhelyzet van, nem azért, mert valami probléma van velem vagy a babával, nem. Pont ezután a beszélgetés után én ott a folyosón sírva vártam az értékelést, mert az előző pár alkalommal az értékelő doktor urak hallani se akartak róla, hogy én tovább mehessek a várandósággal. Mondják, hogy nem, a mindkettőnk biztonsága érdekében ez a dátum fix, és ekkor fognak indítani. És aznap egy doktornő jött értékelni, aki már a folyosón látott, és rögtön be is hívott, hogy menjek, beszélgessünk. És én nem is mondtam volna semmit, mert annyira lemondtam arról, hogy ők együtt szeretnének működni velem, és ez nem egy ilyen, nem azt vártam, hogy ha én ezt szeretném, akkor ők így minden kérdés nélkül szolgálják ki ezt a vágyamat, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Csak azt, hogy ha nincs vészhelyzet, ha nem indokolt, ha semmi baj a babának, semmi baj nekem, akkor miért? Tehát ez nem fért a fejembe. És azt sikerült ezzel a doktornővel aznap megbeszélni, hogy azt mondta, hogy akkor ráírja a lapomra, hogy csak a vizsgálat függ. Tehát ugyanúgy be kell jönnöm azon a napon, de csak vizsgálat függvényében indítanak. Tehát, hogyha minden rendben van, akkor nem. És egyrészt már csak az, hogy lesz vizsgálat, és megkapom ezt az esélyt, már az egy nagy megnyugvást adott nekem. Olyan boldogan mentem megint haza, hogy jaj, de jó, akkor, hogyha nincs baj, akkor nem szó nélkül csak a protokoll miatt indítanak, hanem tényleg legalább tájékozódnak. És ezen a reggelen, ugye ultrahang, áramlás, vártuk ezt a vizsgálatot, és a saját orvosom jött be, és hát alaposan nézelődött, de akárhogy is mérte, azért csak elég kevésnek tűnt az a magzatvíz. Tudtam, hogy nemet mondhatok saját felelősségre, hazamehetek, de hát megint előjött a baba érdekében, hát erre nyilván ugrik az anyuka, hogy akkor erre rá kéne egy picit segíteni, úgyhogy akkor már nem megyünk haza. Jelentkeznünk kellett a szülőszobán, ott próbáltam így nem rá stresszelni erre az egészre, meg nem belelobalni magam, és így lenyomni az agyamba, hogy most mit veszítettem el ezzel. Tehát, hogy megfosztanak ettől, ami engem eljuttatott oda, hogy a rettegés, meg nem akarok szülni, odáig, hogy vártam ezt az egészet. És bejött egy doktor úr, és olvasták ketten a szülési tervemet. A szülési tervemben
semmi extra nem volt az égvilágon, annyi, hogy természetes szülést szeretnék, lett ez abból, hogy majd fájdalomcsillapítóval engem tompítgatnak, de hát ugye a felkészülés mást hozott, illetve, hogy ha komplikáció van, arról tájékoztassanak minket. Ha bármi beavatkozás kell, előbb kérjék a jóváhagyásunkat, mondják el, hogy az miért szükséges. Burokrepesztés, oxitocin, stb. Mindenről tudjunk. A szülés után rakják a mellkasomra, ajánlják fel a férjemnek, hogy elvághassa a köldögzsinort, mert ő akkor még nem tudta, hogy akarja-e majd ezt. De teljesen semmi elrugaszkodott nem volt benne, és ugye pont ez volt az ő problémájuk, hogy kérdezte az orvos, hogy ezek az én gondolataim, vagy én ezeket honnan szedtem. És mondom, hogy hát igen, ezek a saját gondolataim, hogy én ezt szeretném. És mondta, hogy hát de miért, hogy mit gondolok én erről a kórházról, hogy itt ez nem így van. Hát ez annyira baba meg mama barát kórház, hogy ez minden, amit leírtam, ez itt magától értetődő, és természetes, hogy így van, és hogy milyen információkat hallhattam én, meg mit sugall lesz, hogy én ezt leírtam. És úgy elszégyeltem magam, még szabadkoztam is, hogy amúgy olyan jókat hallottam a kórházról, de gondoltam azért csak legyen nyoma ezeknek az alap egyértelmű dolgoknak is. És aztán el is súvasztottam ezt a szülési tervet a táskám mélyére, hogy nehogy már szegény orvosok meg szülésznők azt higgyék, hogy én rosszat gondolok róluk, hogy ezen szükségét éreztem leírni. A ballon az már kevés lett volna, ezért úgy döntöttek, hogy tablettával indítanak, és déltől éjfélig 4 óránként fogok 2 tablettát kapni, kivéve, hogyha beindul valami látványosan, akkor nyilván nem lesz több. Na 4 órásnál mondták is, hogy hát látszik, hogy így nem indult be úgy igazán, úgyhogy most feleslegesen nem vizsgálnak meg. Jó, ezt így el is fogadtam. Megkaptam a következő kört, és ott már az NST is viszonylag szabályos görbéket mutogatott, és elkezdtem mérni telefonnal is, hogy ilyen 55 másodpercig tartottak a keményedések, így kb. 2-3 percenként. És hát ekkor hangzott el először az a mondat, ami aztán a szülésemnek a szlogenje lett, a magának nincsenek fájásai. És a következő órákban tényleg rendszeresen jöttek ezek az összehúzódások, és a esti 8 órás tablettánál is mondták, hogy hát nem csinálnak vizsgálatot, mert magának nincsenek fájásai, és hogy akkor adják a következőt. És kérdeztem, hogy kíváncsiságból, hogy mi fogja számukra így elárulni, hogy fájásaim vannak. És mondták, hogy hát nézzek ki a folyosóra, a jajgató fel a lejárkáló kismamákra, hogy nekik vannak. Jó, tehát akkor jajgassak. Nem, Isten ments, nem kell jajgatni. Mondom, akkor NST. Nem, hát arra nem lehet hagyatkozni. Akkor vizsgálat. Nem vizsgálnak meg, mert nem látszik rajtam. Tehát ilyen ördögi körbe kerültünk, hogy bármit mondtam, arra egy ilyen A, B vagy C válasz volt, ami aztán így visszaforgott önmagába. És akkor reggel megvizsgált az orvos, megint volt előre mozdulás, de szűk 2 ujjnyi volt addigra a tágulás, de mondta, hogy fel van puhulva teljesen, stb. Szóval akkor megyünk a szülőszobára, bekötik az oxitocint, aztán majd burkot repesztünk. És ott állt, nem tudom, 3-4 orvos, és nem éreztem annyira az erőt magamban, hogy én ott ellenkezzek, viszont amikor a szülésznő visszakísért összepakolni a szobába, mondtam, hogy én szeretnék egy pár órát várni, hogy most újra felvegyem a fonalat így az összehúzódásokkal. Mondták, hogy jó, úgyis van egy műtét, meg megbeszélés, akkor addig kapok időt. És pár óra múlva egy általam hírből már ismert orvos fogadott a vizsgálóban, illetve egyszer találkoztunk NST értékelésen, és én nagyon lekezelően mondta, hogy hallom maga nem szeretne indítást, nem szeretnék indítást, és hogy tudom egyáltalán, hogy ez miért van. Igen, tudom, terminus túllépés, GDM protokoll és kevés magzatvíz. De
minden információ, vagy minden jel szerint rendben van a baba is, meg én is, és én szeretném, hogyha most a saját tempójában folytatódnának a dolgok. És sajnos picit haragszom is magamra, de rám beszélte az oxit, viszont olyan feltétellel egyeztem bele, hogy minimum mennyiség. Tehát csak akkor emelnek rajta, hogyha az nem hozza meg a hatást. Erre is mondta, hogy hát persze, hogy minimum mennyiséggel indítunk, nem a maxal, és akkor majd, ha az is eléri a kívánt hatást, akkor nem kell emelni. Átmentünk a szülőszobára, ott egy 21-22 éves lehetett a szülésznő, amivel semmi baj nem lett volna, és nem is volt akkor még bajom, és nem is feltétlenül a korából adódik ez, de semmi empátia nem volt benne, és rajta is azt éreztem egyrészt, hogy nem adták neki át ezt az információt, amit mi megbeszéltünk az oxi emelésével kapcsolatban, mert onnantól, hogy bekötötte, és rám rakták a CTG-t, jött be 20 percenként, hogy vagyunk, de így nem is érdekelte, hogy mit mondok rá, és ott valamit matatott a gépnél. Nekem későn esett le, hogy ott mindig emelgeti az oxit ilyenkor. És akkor, amikor az ágynak arra az oldalára kerültem, akkor láttam, hogy már nem tudom, 80 akárhánynál járunk. Rá voltam kötve a gépre, nem tudtam elmenni sem mosdóba, nem fértem hozzá a táskámhoz, a nővérhívó olyan helyen volt, hogy azt sem értem el, tehát azt sem tudtam jelezni, hogy ha épp nem jött be abban a 20 percben, hogy nekem mosdóba kellene mennem, legyen szíves, kösse ki, tehát annyira kiszolgáltatottnak éreztem magam, és megint csak, tehát ez egy iszonyat nagy arconcsapás volt, és tudom az eszemmel, hogy a szülés egy olyan esemény, amit nem lehet megtervezni, de így teljesen méltatlannak éreztem már ezen a ponton az egészet. Éppen pozíciót próbáltam váltani, álltam az ágynak támaszkodva, és éreztem, hogy folyik a magzatvíz. És a szülésznő éppen beszélt, én meg félbeszakítottam, hogy szerintem most megy el a vizem. És így kényelmesen még végigmondta a mondatot, és én mondta, hogy hát na majd azt meglátjuk, majd a doktor úr megnézi. És akkor bejött a doktor úr, már bőven megvan a 2 ujjnyi, és igen, elment a magzatvíz, szólhatok a férjemnek. Mondták, hogy akkor lekötik rólam a mindent, el tudok menni zuhanyozni, megkaptam a kúpot, és akkor 1 óra szünet. Ebben az 1 órában, ahogy kikötötték az oxitocint, úgy felerősödtek tényleg a fájásaim, hogy jött rögtön az oroszlán a ketrecben szakasz. Próbáltam egyedül alkalmazni azokat a páros technikákat, amiket ugye megtanultunk, tehát a szülésznő az semmi, egyszer nem jött oda, ugye, amit meséltek nekünk, hogy ők ott masszíroznak, meg támogatnak, meg segítenek, kérdezik, hogy mire van szükségünk, semmi ilyesmi nem volt. Bejött, nyomogatta a gépet, és aztán meg kiment, tehát teljesen egyedül voltam hagyva. És megérkezett a férjem, akkor már táncoltam, járkáltam, és hát igen, előadták, hogy nem lesz még aznap biztos baba, mert hogy első szülés, hát ehhez képest magának nincsenek fájásai, nem indult be semmi, sikerült a 2 ujjnyiról 5 ujjnyira tágulni egy szűk 1,5 óra alatt, amin még ők is meglepődtek, bennem pedig ez csak megerősítette, hogy úgy teletoltak gyógyszerrel, amire nem lett volna szükség, hogy ez ilyen visszafordíthatatlanul felgyorsította a folyamatokat, ami nem feltétlen jó. Tehát nem volt a testemnek esélye a saját tempójában végigvinni ezt a folyamatot. És jöttek a tolófájások, akkor is még mondták, hogy hát még nagyon fent van ez a baba, úgyhogy ha érzek székelési ingert, akkor nyomjak párat, és próbáljak felállni, hogy a gravitáció segítsen. De én már nagyon úgy éreztem, hogy nincs fent ez a baba, már ott van lent. És olyan szintű nyomási ingerem volt, hogy fel kellett feküdnöm az ágyra, mondtam, hogy én már nem tudok állni. És a szülésznő benézett a lábam közé, és mondta, hogy hú, hát már itt a haja, látja a hajas fejbőrét, hogy akkor szól a doktor uraknak, és így előkészül. És visszajött az orvos, akkor még csak 2-en voltak a szülésznővel, ott már az ágyon rakjam fel a lábamat a kengyelbe, nyomjak párat.
És itt indult be úgy igazán a buli. A férjem ült a fejem mellett, fogta a kezemet, borogatott, az ő hangját ilyen nagyon távolinak éreztem. De ezen a ponton már rájöttem, hogy kórházba menni azzal, hogy természetes szülést szeretne az ember, olyan, mintha a Hentesnél keresni a tofut a vega menühöz, tehát ott mindenképpen be akarnak avatkozni, tisztelet a kivételnek, mert tudom, hogy ez is van, és igazolta a sok történet, hogy van. A kitolás előtt még kérdeztem a szülésznőt, hogy lehet-e használni a lidokainos zselét és a gátmasszást a gátvédelem érdekébe. Mondtam, miért hoztam magammal? Mondom, nem, hanem a szülésfelkészítőről tudom, hogy itt ezt rendszeresen alkalmazzák, csak ha nem kéri az ember, akkor nem. Hogy akkor segít ebben a gátvédelem érdekében. Persze. És a kitoláskor, amikor már kint volt a feje, hát addig is csak vártam ezt a gátvédelmet, akkor a gátmetszésbe már bele kellett egyeznem. És hát ott is ugye két fájás között, hát hogy álljon a sarkára az ember, hogy nem. Ott már nagyon összefolytak a dolgok, de tudom, hogy egyszer arra ugye csukott szemmel nyomtam, és egyszer arra nyitottam ki a szememet, hogy bent áll 3 orvos, 5-6 nővér, és nem értettem, hogy miért vannak ott ennyien. Én nagyon kevés emlékem van erről a szakaszról, tehát ilyen jelenetek, amikor így kinyitottam a szememet, és azt láttam, hogy fájások között, hogy ott ül mellettem egy orvos, nyomja a hasamat, ezt a férjem is megerősítette utána, de ebből akkor semmit nem éreztem, de én úgy éreztem, hogy hatékonyan nyomok, tehát nem tudtam, hogy miért volt rá szükség, és ezt is azt bizonyította, hogy 3 vagy 4 tolófájással kint volt a baba. Kint volt a baba, én leskelődtem a lábam között, annyit látok, hogy már a köldögzsinór el van vágva, bugyolálják be, és rohannak ki vele, és én kérdeztem, hogy elvágták a köldögzsinórt. Viszik el, nem teszik a mellkasomra? Nem, mert nagy baba, és hogy le kell szívni a nyákot. Gondoltam, ott így átfutott az agyamon, hogy de hát minden babának le kell szívni a nyákot, ez nem egy vészhelyzet, hogy most mi történik. És akkor elvitték a kisfiamat, tehát épp hogy csak egy kicsit láttam belőle, és a férjem ott maradhatott addig, amíg a mélepény megszületett, az nem emlékszem mennyi idő lehetett, 4 perc, 5 perc, ott már láttam, hogy megint ugye tolják az oxit, hogy sürgessék, kiterítették, ott összeráncolt homlokkal ott összeizélték, és így megint elrohantak, és megint megjelent a sok orvos, és nem mondtak semmit. Tehát ez volt a borzasztó, hogy ugye kigúnyolták a szülési tervemet, és eddig a pontig körülbelül mindennek az ellenkezője történt, és semmi kommentár. Ezt mondogatták, hogy ne izguljanak, semmi baj, semmi baj. És akkor kérdeztem, hogy kivehetem-e a kengyelből a lábamat, nem. És még leeresztették a fenekem alól is azt a lehajtható részt. Mondom, nem ereszthetném el le magam. Nem, mert hogy a kisfiú csinált magának egy kis alternatív útvonalat, ezért most el kell látni a sérülést. És akkor ott 3 felváltva vartak, és közben a bal kezembe volt az oxitocin bekötve, és ott azt láttam, hogy ott nagyon sürögnek, forognak. És próbálták a vérnyomásomat mérni, és nem sikerült. És akkor nézték először, hogy jaj, biztos rossz a gép. Aztán gondolom rám nézhettek, mert egyszer csak ott elkezdtek kiabálni, hogy hozzanak vért, leengedték vízszintesbe az ágyat, de ne izguljak, nincs semmi baj. A jobb kezemen ott folyamatosan durrantak ki a vénák, nem tudtak szúrni, aztán végre sikerült vérnyomást mérni, és a szülésznő csak annyit mondott, hogy doktor úr, és így felmutatta a gépet, de ki sem merte mondani, hogy mit mért. Mindeközben a férjem oldaláról, aki utólag mesélte elő, azt mondta, hogy őt is ott egyedül hagyták a gyerekkel, és ő is ott járkált a babaőrzőben, és azt látja, hogy az orvos, aki vezette a szülést, így elfut a szoba előtt. És akkor így kinézett, és annyit látott, hogy ilyen véres vödrökkel rohangálnak ki be, ilyen gézlapok, meg felmosók, meg nem tudom, és megijedt ő, és elkezdett jönni a szülőszoba fele, és kijött az egyik orvos, meglátta, hogy a férjem megy a szoba fele, és akkor így finoman így visszafordította, és így visszakísérte, és kérdezte a férjem, hogy mi a baj, mi történt. Nincs semmi baj, volt egy kis komplikáció, mi mindent megteszünk. De közben nekem ott az ágyon semmi baj, ne izguljak, minden rendben. A lábamat nem érzem, fekve dől rólam a víz, ott már veszítettem el az eszméletemet, és ők pofozgattak, hogy kismama maradjon velünk.
Tehát ilyen teljesen horrorisztikus volt számomra az egész, mint egy ilyen vészhelyzet jelenet sorozatból. És végül majdnem 2 órán keresztül kellett így feküdnöm, egymást váltották a vérátömlesztéshez a tasakok, borzasztó volt. És valamikor 7:30 körül jött be a férjem a babával, tehát az ő kezébe így fekve, még akkor mindig folyt a vér, nem ülhettem fel, engem lehetett emelni az ágyon, és az ő kezébe így vízszintesből láttam még mindig csak a kisfiamat, odarakták a fejem mellé, ő rögtön megismerte a hangomat, elkezdte nyalogatni az arcomat, nagyon drága volt, viszont én nem tudtam örülni neki, tehát annyi mindent elvettek tőlem indokolatlanul, mert vészhelyzet nem volt, ami így okot adott volna rá, hogy így és ebben a formában ilyen beavatkozásoknak és sérülésnek kelljen történnie. Tehát ez fáj a legjobban, hogy nem volt rá szükség egyikre se. Tehát nem volt baja a babának se, nem volt baja nekem se, egyszerűen csak magának nincsenek fájásai, és akkor tolták fel minél jobban, hogy jöjjenek azok a fájások. Hát jól is sikerült, úgy robbant ki belőlem a gyerekem, hogy se neki, se nekem nem volt esélyem alkalmazkodni. Neki is lettek apróbb sérülései. És hát másnap reggel 5-kor hozták a babát. És addig reggel 5 óráig én próbáltam így realizálni, hogy mégis mi történt. Nem sikerült azóta se, akkor se. De nem tudtam felfogni az alatt a szülés, és reggel 5:30-kor született meg végül, és addig, hogy hozták, én nem fogtam fel, hogy nekem született egy babám. Kudarcnak éltem meg az egészet, magamat is egy nagy kudarcnak tartottam, hogy akkor még merre se tudtam tenni otthon, nem tudtam felemelni. Hiába segítettek, és napközben ők vették fel a babát estére, ugye amikor én is így nyilván nem akartam, hogy ők éjszakázzanak vele, én voltam vele. Nagyon-nagyon rosszul éreztem magam ennyitől is, hogy nem tudom ellátni a gyerekemet. Annyit, hogy felemelni simán, és borzasztóan éreztem magam. És ugye hazaengedéskor kiderült, hogy egy fertőzést is sikerült elkapni, valószínűleg a katéterrel. Az volt a szoptatásnak is az utolsó szeg a koporsóján, meg az a rengeteg stressz. Hiába volt egy nagyon aranyos, szuper szoptatási tanácsadóm, akivel felvettem a kapcsolatot. Egyszerűen már azt, és az elvárás, hogy mindenkinek az volt az első kérdése, hogy na és a szopi megy, az, hogy ennyit kell küzdeni ezzel, ez is csak egy újabb dolog volt, hogy na, ez sem megy. És azt éreztem, hogy ez csak egy ilyen láncreakció volt, hogy minden a szükségtelen beavatkozásoknak. Én most egy életre kimaradtam a szoptatásból, kimaradtam az aranyórából, de nem is tudom elmondani, hogy mennyi mindentől érzem megfosztva magamat, és nekik csak ez egy szülés volt a sok közül, nekem pedig jelenállás szerint az egyetlen szülésem, mert egy életre elment tőle a kedvem.